Kostolányi Dezső, fényes koszorú. Megsértették az én édesanyámat. Azt mondják róla, hogy már öregasszony, ráncos a homloka, napja múlóban, s így korba bizony látása homályos. Ó, jaj, bemegértik a bölcsek a végzet otromba parancsát. Ó, jaj, betudósok! de én, a tudatlan, nem érthetem ezt meg. Hát ismeritek ti, hogy szólni merészel izgág a szátok a hű szeretetről? Láttátok-e arcát és kék szeme tündérfényét a sötétbe, ha rémeket üzve hozzám suhogott a gyermekszoba mélyén, s ágyamra hajolva körülötte csönd lett, fény lett körülötte. Láttátok-e aztán, hogy tűnt tova lassan, visszatekintve, az ét aranyozva, rámhagyva a békét? Tudjátok-e, hogy nekem ő az egyetlen, és nem fiatal nekem ő, nem is ag ő, csak édesanyám, akit angyali szó hív, szépen csevegőnek, euláliának. Nem hagylak el én, lásd, nem hagylak el áldott. S mint egykor a gyermek, kis lovagod már öklét mutogatta, ha bántani mertek. Úgy zördülök én most a vatkani aljas életre, mi megtép disznó agyarával a porba alázva téged, te magasztos. Nem hagylak el sohasem te legelső asszony a földön. A gyermeked itt van, hogy védjen örökre, és az időn túl fölrakja fejedre fényes koszorúdat.